itt van az összes banom, piák az asztalon, de csak egy 2 napig, amíg a nagypapi, na meg a nagymami vissza nem költözik. Lent vagyunk Balatonon, Calvin Klein, bocskén van alábomon. Lent vagyunk Balatonon, Rossz melon, keres a telefonon. Vízibicikli fejes, este lesz pár feles, de előtte még beverrem a lángost meg a heket. Fokhagymát léci ne, csajoznék easybe, ebben a bőrcsikiben hasonlítok Jeezy-re. Pár spanom megszédül, összes csaj megszépül, az égból sötétül, GBL felzendül. Nincs beszési, jó fog, van 31-2 fok, remélem ma nem hányul. És mindjárt ott vagyunk, még kicsit tankolunk, egyből 1-2 viszkire.